Erdőszentgyörgy Maros megye legkisebb lélekszámú és egyik legfiatalabb városa. A Kisküküldő fokozatosan kiszélesedő völgyében fekszik a Marosvásárhelyi Szováta országút mentén. Közigazgatási alárendeltségbe tartozik Böződ és az elárasztott Böződújfalu, valamint 2 tanya, Lóc és Borzond. A nagyközség 2003-ban kapott városi rangot. Erdőszentgyörgy összlakossága közel 5000 fő, melynek nagy része magyar anyanyelvű. Erdőszentgyörgy szülöttje volt a legendás szépségű Rédei Klaudia grófnő, akinek az angol királyi családhoz fűződő rokoni kapcsolatáról a templomban kiállított emléktáblákon is olvashatunk. A grófnő a jelenleg uralkodó II. Erzsébet angol királynő apai ági ükanyja volt. A város református, hajdan katolikus gótikus építésű temploma a 13-14. század fordulóján épült, majd a 2 világháború közt Debreceni László tervei szerint restaurálták. A reneszánsz szószéket a kalotaszegi templomokról ismert Sípos Dávid faragta. Rédei Klaudia a templom alatt lévő kriptában van eltemetve, de a sírkamra nem látogatható, mert befedték a bejáratot. 1759-60-ban kazettás mennyezettel látták el a templomot, és ezt a kazettás mennyezetet 150 évvel később, tehát az 1935-36-os renoválás alkalmával kicserélték, úgyhogy ez a kazettás mennyezet, ami látható, 1935-36-ban született. Az eredeti kazettás mennyezetből 2 megvan, a karzat alá van betéve. Ez az eredeti székelyszín. Tehát a sötét-kék világos színnel, illetve a piros virágmintázattal. Hát Bodor Péter Erdőszentgyörgy szülötte volt, a 18. század végén született, már ekkor csodagyermeknek tartották, székely ezermesterként tartjuk számon. Az első ténykedése az, hogy egy valóságosan búzát örlő malmot készített a Kalandos patakára, 13 éves korában. A leghíresebb alkotása a Marosvásárhelyi Zenélőkút, amely minden órában egy korabeli zenei számot játszott le. Az út túloldalán látható a Rédei család kastélya. A 18. században épült egy korábbi kastély helyére. A mai formáját a 19. század elején nyerte el. Sokáig iskolaként működött, jelenleg turisztikai látványosság. A kastélyban kiállító termek, néprajzi szoba és az elárasztott Böződújfalu makettje tekinthető meg. A régi időkben a falusi embernek az öltözete, a harisnyás, székely harisnyás emberek voltak. A férfi viselet, a harisnya, a lájbi, vasárnapi öltözet, az asszonyoknak hasonlólag, az idősebbeknek feketés, kékes, például az enyém is kékbe vagyok, mert én már idősebb asszony vagyok. Fiatalasszonynak az a viselete volt, fekete-pirossal, fiatal leányoknak, még fiatalabb asszonyoknak, mert ez már egy olyan 40 év körülinek való. A fiatalasszonyoknak piros-feketével díszítve, és a varrottas kötény, a piros-feketével van varva a varrottas kötény, az asszonyoknak már csipkével van, mert már az asszonyoknak nem olyan díszes a viselete. Vasárnap a templomba, annak idején mindenki díszbe öltözve ment, a régi-régi időkben. Férfiaknak is a lájbi volt, a díszes lájbi, ami Szentgyörgyön kékkel, zölddel volt, több árnyalata a kéknek, a jobbágykéknek, és a zöldnek is több árnyalatával zsinórozva a lájbi, vagyis a mellény. Leánkáknak, a kislányoknak piros-feketével, az már nem szőttes, a fiatalasszonyoknak, s a leányoknak szőttes volt, házi szőttes, például mindaz is a milyen. Ez a baba, édesanyámnak a fiatalasszonykori öltözete. Ő
mikor fiatal asszony volt, legelső vasárnap a lakodalom után az anyós vitte a templomba, hogy mutassa meg, hogy melyik padba kell üljen a templomba. Ha Erdőszentgyörgyről beszélünk, nem lehet említés nélkül hagyni Böződújfalut. A tragédia, amely végleg megpecsételte a falu sorsát, az 1980-as évek kommunizmusában történt a falu elárasztás projekt alatt. Más falvak megmentésére hivatkozva, hivatalosan árvízvédelem miatt egy völgyzáró gátat építettek, amely megépítése Böződújfalu szándékos elárasztásával járt. A Böződújfaluért Egyesület és Erdőszentgyörgy önkormányzata jóvoltából 2016 tavaszától a Rédei kastély emeletén található az a kiállítási anyag, amely az egykori Böződújfalunak állít emléket. A falunak emléket állító teremben az egykori Böződújfalu makettje tekinthető meg, különböző képekkel és tárgyakkal kiegészítve. Illetve itt meg lehet ismerni a tragikus sorsot megélt falu történetét is, amely egyben a vallási tolerancia helyszíne is volt. Itt Erdőszentgyörgyön készült ez a terem, a Böződújfalusi emlékszoba, ahol a falu makettje van, tárgyak, amiket a volt lakosok adományoztak, illetve sok fotó szemlélteti, hogy nézhetett ki valamikor Böződújfalu. Itt az egész Küküllő mentét hatalmas árvizek pusztították, 970-től kezdődően szinte évente kiáradt a Küküllő, és tulajdonképpen ez indította el azt, hogy építeni kellene egy zárógátat, amely megakadályozza, hogy az áradások, tehát a Küsmőd pataka meg a Küküllő egyszerre áradjon, és akkor talán meg lehet menteni a Küküllő menti falvakat. Ha csináltak volna egy támfalat, a túlsó felén le lehetett volna jönni rövidebb úton, megcsinálták volna ott az útat, megmaradott volna a falu, attól a gátat felépítették volna. Sokáig játszottak egyfajta pszichológiai játékot az ott élőkkel. A völgyzáró gátnak 1975-ben fogtak neki, majd 77-ben abba hagyták a munkálatokat, majd 7 év bizonytalanság után kénytelenek voltak az ott lakók végleg elhagyni otthonaikat. Igen, annyi évig biztattak, hogy akkor félben maradott, akkor már persze, hogy senki se akart eljönni. Senki se. A tehetősebbek elköltöztek és máshol vásároltak otthont. A többieknek pedig vagyonuktól függetlenül az Erdőszentgyörgyön épített emeletes panelházakba voltak költöztetve. Egy szoba, konyha, közös fürdőszoba, csapvíz és szennyvízelvezetés nélkül. Kaptak minden házért, azt hiszem, hogy 30 000 lett abban az időben, vagy 40-et, attól függ, hogy mekkora volt a ház. Ide költöztettek, ezt úgy hívják gettó. Úgy csúfolták. Úgy el voltunk keserek. De azok a földterületek, amelyek víz alá kerültek, arra nem adtak semmit. Kiadták az ultimátumot, hogy vagy kiköltöznek, vagy lerombolják a falut. Úgy, ahogy van, cakkompak. És volt, aki felakasztotta magát, vagy infarktus kap. És sokan meg is haltak a bánatba, hogy el kellett költözni. Ugye, akinek állatja volt, mindene volt ott hagyni. Mindenki odahaza, ugye meg voltak szokva, kertjük volt, házuk volt. Nem lehet elfelejteni Újfalut soha. Soha. Mindjárt odaérek, ahol laktam. A lépcső megvan. Ott van az oszlop. 2 éve, mikor a vízerőmű egyik tornyához vezető híd leomlott, a vizsgálat idejére leeresztették a tavat, és előkerült Böződújfalu közel 30 év után. Ekkor az Index stábja forgatott ott. Mindenkinek kedves a szülőhelye.
Hát nekünk is nagyon kedves, özödújfalviaknak. Valahányszor ott járunk, mi a víz alatt is látunk mindent. És tudjuk, hogy mi hol van. Házak, útak, küszöbök, lépcsők. Itt volt az udvar, ez volt a széle a háznak, ez volt a pincelakás. Néha kő, itt mentem be a pincéhez. Felmentem akkor, amikor le volt ereszve a víz. Házunk alapja már nem látszik, mellettünk a szomszédban volt egy garázs. Azt nem tudták elbontani, annak a teteje kilátszik az iszapból, de kevés látszik már. Már nincs hova visszamenni, de hogyha újraépítenék, és fiatalabb lennék, én vissza igaz. Itt a régi út, amelyik megy Körispatak felé, itt pedig a Küsmőd patak, amelyikre csinálták a védőgátat. Itt megy le tovább. Itt vannak az egyházak, a katolikus egyház, az unitárius egyház, meg az ortodox, volt ortodox, mert nem építették fel egészen soha. Itten pedig van a családi házunk apai részről, ez meg az anyai részről. A falu épületei ma kísértett városként állnak a tó mélyén. Csak néhány ház maradt meg. 2014-ig kilátszott a vízből a katolikus templom tornya. Böződújfaluban pár százan laktak a 80-as évek végéig. Minden év augusztus első vasárnapján a tó feletti dombon a falu egyik házának megmentett falából kialakított emlékhelynél találkoznak az egykori böződújfalusiak, ahol síratófal, harang és egy a falu volt házait reprezentáló kopjafa falu található. A kopjafa falu ez a lelkészünknek, az bözödújfalusi születésű unitárius lelkésznek és az elszármazott Sükös Árpádnak, aki ezelőtt rég kiment Ausztriába, ő finanszírozta inkább ezt. Egyetlen levelet írtam a fafaragókhoz. Én is az vagyok, és fafaragó barátaimhoz írtam egyetlen levelet. És a Kárpát-medencéből, Felvidéktől, Siklós és Sepsiszentgyörgyig. Voltak Kárpátaljáról, Újvidékről, Máramarósból, Csíkszereda, Kovászna, mindenhol. A 164 kopjafa megfaragásához 64 fafaragó jelentkezett. És 3 hónap alatt ki voltak faragva a kopjafák, és állíthattuk fel. És ingyen, persze. Kopjafákat faragtam a Kopjafa falunak, Bözödújfaluban 5 darabot, ugyebár mivel én is oda valósi vagyok, születési jobban mondva. A víztározó környéke nyaranta a fürdőzők és horgászok közkedvelt paradicsoma. A vízpartot felparcellázták, és a viszonylag kis földterületek tulajdonosai kisebb-nagyobb ódékat emeltek, ezzel a természetes környezet képét jelentősen megváltoztatván üdülőhellyé alakították a területet. A családot becsüljék, amíg van kit. És kérjék a Jóistent, hogy ne költöztessenek el senkit a falujából, akaratlan. Szóval erőszakkal. Ha nem, ez így van. Erdőszentgyörgyön 2018-ban immár a 27. alkalommal szervezték meg az Erdőszentgyörgyi napokat, aminek keretén belül többek közt a város új fontos pályázatairól és projektjeiről tartottak előadásokat és kerekasztalbeszélgetést. Az egyik pályázat
itt a kastély a közvetlen környékének a rendezése. Itt egy teret szeretnénk kialakítani, tehát először is visszaadni a régi kastély park hangulatát, és másodszorban teret biztosítani kültéri rendezvényeknek. Ezt ma újra megbizonyosodtam arról, és megerősödött bennem is az a tudat, hogy valóban ahhoz, hogy turistát tudjon ma az ember településére csalogatni, frappáns történeteket kell elmesélni nekik, és úgy érzem, hogy Erdőszentgyörgyön megvannak azok a védei családhoz, kastélyhoz kötődő legendák, amelyeket a nagyvilággal megismertetve ide tudják csalogatni a világ valamennyi turistáját. 2008-ban Károly herceg, trónörökös ellátogatott Erdőszentgyőrre, és fő számítása szerint 17%-nyi magyar vér csörgedezik az ő ereiben. Erdőszentgyörgy egy olyan vonzó kisváros, amelynek a környezete rendkívül szép. Van mit megmutatni Erdőszentgyörgyön. Gond az, hogy nincsenek megfelelő munkahelyek, a fiatalok nagy része elvándorol, idegenbe megy. Nagyon sokan csak azért, hogy megteremtsenek egy bizonyos egzisztenciát, és utána valószínű, hogy nagyon sokan vissza fognak térni. Én inkább itt maradnék, kevesebb fizetésért, de inkább itt próbálnám meg legelőször. Lóval, ekével való szántás az már nem annak a generációnak nem felel meg, amely ezzel foglalkozik, mert idős emberek már. A fiatalok pedig már nem így gondolkoznak, nem a föld köti őket. Hát én a közélelmezést és turizmust tanultam, és ebben is szeretnék elhelyezkedni, mint szakács. A Százfonat Szociokulturális Egyesület az összefogás, hagyományőrzés és nemzeti identitás megőrzésének céljával többek közt olyan tevékenységekkel vonja be a gyerekeket és felnőtteket a magyar kultúra ápolásába, mint az UNESCO táncház módszer, amely révén a magyar kulturális örökség halhatatlanságát szeretné megalapozni. Fő célkitűzése az erdélyi, kisküküllő térségi és marosmenti magyarság életminőségének javítása. Tevékenysége közösségépítésben, hagyományőrzésben, tehetséggondozásban és a hátrányos helyzetű fiatalok felzárkóztatásában nyilvánul meg. ...2008 novemberében alakult az Egyesület. Ezzel a népes csapattal indult a néptáncscsoport, akkor negyedikesek voltak a nagy csoport, aztán nem sokára, egy fél év, 3-4 év múltán már érdeklődtek 5-8 osztályosok is. Eleinte nagyon nehéz volt a fiúkat becserkészni, körülbelül átlagosan 5 csoportunk van, 2 pici csoport és 2 nagyobb csoport, egy haladó és egy középhaladó, illetve felnőttek is. A középcsoport és a nagyok azok helyi viseletbe voltak felöltözve, többféle falunak a viselete is ötvöződik. A tánc önmagában ugye a legősibb ritus az emberrel egyidős, tehát ha lehet így mondani, az emberi válás egyik fontos állomásait mindenhol a tánc elkíséri. Tánccal dicséri dicsérte a törzsi ember, a primitív ember, vagy a más kultúrájú ember, tánccal örült a vadász mágiát. Ha a művészetek között keresni kellene, hogy melyik művészeti ág ad katartikus élményt, akkor a tánc az éppen ezt adja. Próbálkoztunk többször is hangszeroktatással, a 2-3 évig működött furúja körünk, 2 éves a hegedű csoportunk. A Százfonatnak az tulajdonképpen az egyik küldetése, úgymond, hogy itt a környéken elsősorban, meg a városkánkban terjessze a magyar kultúrát, illetve tudatosítsa az emberekben ennek a fontosságát, jelentőségét a gyerekek fejlődésére nézve. Az Erdőszentgyörgy kincseihez hű, elkötelezett lakosok mindent megtesznek azért, hogy ápolják a régmúlt hagyományait, emlékezetessé tegyék a helység történelmét, és megismertessék a világgal azokat a felbecsülhetetlen értékű emlékműveket és legendákat, amelyek felfedezése életre szóló élményt nyújt az odalátogató számára.
A fiatal pár is a kotlós. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szép legény. Elvett feleségül egy szép leányt, de olyan szegények voltak, hogy nem volt semmiük, csak annyi ruhájuk, amennyit felvettek magukra. A leánynak volt egy nénye, s az adott nekik ajándékba egy tyúkot. A többi szomszéd meg rokon vitt tojást, lisztet, úgy, mint szokás a lakodalomban. Amikor elmúlt a lakodalom, a fiatalember hallja, a tyúk rákezdi. Kót, kót, kót. Azt mondja az ember az asszonynak. Te asszony, tudod, mit gondoltam? Ültessük meg ezt a tyúkot, tegyünk alá 19 tojást, és mikor kikölti, vele együtt 20 lesz. Felneveljük, eladjuk, és az árán veszünk egy malacot. Azt is felneveljük, és az malacozik nekünk 9-et. A 10 disznót eladjuk, és az árán veszünk egy lovat, egy szekeret és egy hámot. Ülünk fel ketten, és megyünk kereskedni. Beleegyezel? Bele. Kerítettek egy kosarat, tettek bele egy kis gizgaszt, 19 tojást, és a tyúkot szépen ráültették, és betették az ágy alá. Felültek az ágyra, és kezdtek beszélgetni, hogy mi lesz, hogy lesz. Az ember elővett papírt és ceruzát, és kezdte számolni, hogy egy lovat annyival, s annyival lehet venni, egy szekeret annyival, s annyival, 10 disznót annyival lehet eladni, de hát nem futott a számadás. Azt mondja az ember az asszonynak. Te asszony, baj van. Miféle? Szekeretsámot tudunk venni, de lóra csak egy gyengére futja. Az nem baj, majd megerősül, ha jól adunk enni. De eleinte csak ott tudunk felülni a szekéren, ahol egyenes lesz az út. Ahol hegyre kell menni, ott le kell szállni. Azt mondja az asszony. Te leszállsz, de én nem. Dehogy nem. Leszállsz te is. Én nem szállok le. Leszállsz. Nem szállok le. Úgy összevesztek, hogy az ember kijött a béketűrésből, felugrott, és megkérdi. Leszállsz, vagy nem szállsz le? Nem szállok le. Akkor az ember megfogta az asszonyt, és úgy nekilőtte az ágynak, hogy széttörött az ágy, széttörtek a tojások is mindegy szálig, és a kotlós is menekült, ahogy tudott. Kárvallották a kotlócsa tojásokat, máig is élnek, ahogy tudnak, ha meg nem haltak.